Gyere szívem. Hadd már abba a Bíró utca. Na, gyere, ahogy szoktuk. 3-ra, oké? Jó. 1, 2... Boldog szülinapot! Boldog szülinapot! 3-ra, azt mondtam. 27 év alatt nem vagy képes megtanulni. Jó. De nem tudtam megbolodálkozni. Oké, és? Kezdjük újra. Nem kezdjük újra. Akkor most mi lesz? Ennyi. Ennyi? Még mit akarsz, hogy az egész család itt legyen velünk? Vagy Leonardo DiCaprio legyen az első? Legalább. Oké, jó rendben. Drága tündérkém, Isten éltessen nagyon sokáig erőbe, egészségbe, boldogságba, és remélem a következőt itthon töltjük együtt. Puszi! Boldog születésnapot, Zsanikám! Boldog szülinapot! Nagyon boldog születésnapot! Nagyon boldog születésnapot kívánok! Boldog születésnapot, Zsanika! Boldog születésnapot! Boldog szülinapot! Ja, boldog szülinapot! Boldog születésnapot! Szia drága Zsani, nagyon sok boldog születésnapot kívánok. Puszika! Boldog születésnapot! Boldog születésnapot kívánok! Boldog születésnapot! Boldog születésnapot! Zsanikán, nagyon sok boldog születésnapot kívánok neked, és legyél nagyon boldog az életben. Puszi neked! Boldog szülinapot! Zsani, ne álmodjál az életen, éld az álmaidat. Boldog szülinapot! Boldog szülinapot! Boldog születésnapot! Boldog szülinapot! Zsanika, boldog szülinapot! Hello, Zsani! Boldog szülinapot! Boldog születésnapot! Boldog születésnapot! Szia drága Zsanikám! Nagyon boldog szülinapot kívánok! Millió puszi! Boldog születésnapot! Boldog születésnapot! Zsanikán, nagyon sok boldog születésnapot kívánok, e szépséggel, ami itt van mellettem. Ugyanolyan szép vagy, mint anya, csak így tovább. Nagyon jó egészséget kívánok, és még egyszer boldog szülinapot. Puszi, puszi! Boldog szülinapot, Zsani! Boldog szülinapot! Boldog szülinapot! Boldog szülinapot! Boldog születésnapot, Zsani! Boldog születésnapot, Zsanett! Boldog szülinapot! Boldog születésnapot! Boldog szülinapot! Zsani! Boldog szülinapot, Zsani! Boldog szülinapot! Boldog születésnapot kívánok! Boldog szülinapot! Szia Zsani, nagyon boldog születésnapot kívánok! Boldog szülinapot! Szia Zsani, nagyon boldog szülinapot kívánok! Palikával! Lőkemel fölszözdélyen! Nagyon sok boldog születésnapot! Sok puszi innen a Balti tenger partjáról! Szia! Boldog születésnapot, Zsani! Szia Zsani, boldog szülinapot! Boldog szülinapot! Köszönjük mindenkinek, aki részt vett. Nagyon aranyosak voltak. És akkor 1, 2, 3-ra? 1, 2, 3. Boldog születésnapot, Zsani!
Hát én is itt vagyok! Kicsi szívem, az az igazság, hogy nagyon-nagyon szeretlek, és nagyon-nagyon szeretném, ha minél előbb összecsiszolódnánk, de tudod, sokszor a jó dolgokhoz idő kell. Nagyon sok boldog születésnapot! I am professional lifeguard már megint késett, pedig svájci órája van.